beszédét. Kedves Aljai Fehér Ignácius diákok, kedves munkatársak, hősök, hétköznapi hősök. Ezen gondolkodtam az elmúlt héten, amikor a Jókai 200-as projektünket elkezdtük, Jókai Mór születésének 200. évfordulóján. Mit is jelent mindez? 1848. március 15-én voltak hősök, akiknek nevét a mai napig is tudjuk, felsoroljuk, emlékezünk rájuk, és voltak mindennapi hősök. Azok az emberek, akik úgy gondolták, hogy odaállnak a forradalom eszméje mellé, névtelenül, egyszerű emberként. Lehet, hogy ma csak egy fejfa, lehet, hogy már az sem, vagy ha elmegyünk itt a templomkertbe, akkor látjuk, hogy egy algyői embernek is van kopjafája, sírja, vagy sírkeresztje, de a legtöbb temető már ezt sem tartalmazza, és nem láthatjuk. Amikor ma emlékezünk, akkor emlékezzünk rájuk is. Nem csak Petőfik, nem csak Jókaik, nem csak Vasvárik voltak, nem csak Széchenyi, Kossuth, Görgei, és felsorolhatnánk azt a 13 aradi tábornokot, akik ott voltak, és folyamatosan azokat a hétköznapi hősöket irányították, akik életüket is adták ezért az eszméért. Ez az eszme mindig visszaköszön, később ünnepeinkben is. Úgy hallgassuk meg a mai műsort, és úgy emlékezzünk, hogy nem csak a neves hőseink, hanem a hétköznapi hőseink is előttünk legyenek. március 15-én a magyar emberek kokárlát tűztek a ruhájukra, és az épületeken is magyar zászlót lenget a szél. Minden településen megemlékeznek az 1848-as forradalom és szabadságharc kiemelkedő hőseiről, megkoszorozzák a 48-as emlékműveket, szobrokat. 1848 tavaszán Európa több országában forradalom tört ki. Március 14-én estre eljutott Pestre a bécsi forradalom híre. Ez arra buzdította a magyar fiatalokat, hogy nyilvánosságra hozzák a 12 pontban megfogalmazott követeléseiket, és harcoljanak azok valóra váltásáért. Az akkor még csupán 100 000 lakosú Pesten a Pillbox kávéház volt a legnépszerűbb találkozó helye az egyetemistáknak. 1848 tavaszán így gyülekezett az a forradalmi hangulatú csoport is, akiket már akkor is márciusi ifjaknak neveztek. Március 15-én a Pillbox kör tagjai élőkön Petőfi Sándorral, Jókai Mórral és Vasvári Pállal elhatározták, hogy maguk vívják ki a sajtószabadságot. Addig ugyanis csak a Bécsi udvar jóváhagyásával jelentek meg bármilyen magyar nyelvű írás. Reggel fél 9 tájban egy csoport fiatalember lépett ki a Pillbox kávéházból, és indult sietősen, rendezetlen menetben a közeli egyetem felé. Arcukba havas esőt vert a szél. Hányan voltak? 40-en, 80-an?
tudjuk pontosan, annyi biztos, hogy kevesen. Elenyésző szám a 100 000-es városban. Lucskos utcán gyalogolt a kis csoport, kitért útjukból targonca, lovasszekér. Nem kiabáltak, nem énekeltek, még ütemre sem léptek. Mégis, amerre elhaladtak, kinyíltak az ablakok. A boltosok az üzletajtóból mutogattak rájuk, a járókelők álmul váltak meg. Itt is, ott is elépett valaki a járdáról, és csatlakozott a menethez. Előnyúlga, barna arcú fiatalember haladt, szigorú, elszánt tekintettel Petőfi. Mentek, hogy maguk mellé vegyék az egyetemistákat, talpra állítsák a pesti népezreit, kiverekedjék a magyar szabadságot, vagy meghalljanak érte. Petőfi Sándor kemény szélfűre részlet. Kemény szélfű, lángra kap a székra. Vigyázzatok a házaitokra, hát mire a nap lehadatik, tűzben állunk már tetőtől talpig. Édes hazám, régi magyar nemzet, az kell csak a vetésség benned, hogy apáink halálával elhalt, illik-e még oldaldra a kar? Az egyetemnek fiataljai mind csatlakoztak a menethez. Landerrel és Hetenász nyomdájához már közel 2000-en érkeztek, hogy cenzúra nélkül nyomtassák ki a magyar nép követeléseit, az Irényi József által megfogalmazott 12 pontot, valamint Petőfi lelkesítő költeményét, a Nemzeti Dalt. Jókai Mór a nyomda előtt részlet. Landerrel nyomdája előtt már valamennyi írótársunkat mind együtt találtuk. Ezt csatlakoztak hozzánk a Nemzeti Színház tagjai is. Esős sáros idő volt, a közönség esernyőket tartott kalapjai felé. Ájúraim kiálltak a közönségre. Lehet, hogy egy óra múlva golyók hullanak ránk eső helyett. Hát akkor elfogunk-e? És arra minden esernyő eltűnt a fejek fölül. De eltűntek még a kalapok is, abban a pillanatban, amiben Irényi az első példányát a nemzeti követelésnek felmutat el szóval. Íme a szabadságtól legelső nyomtatványa. A nyomtatógépet elsőnek ragadta meg Irényi, a második nyomást Petőfi, a harmadikat én tettem vele, hogyha a merénylet szerencsétlenül üt ki, minket érjen a csapás, ne az átlatlan nyomdai személyzetet. Így lett kinyomtatva Magyarországon a szabadságtól legelső terméke. Mit kíván a magyar nemzet? Legyen béke, szabadság és egyetértés. Kívánjuk a sajtó szabadságát, a cenzúra eltörlését. Felelős minisztériumot Budapesten. Évenkénti országgyűlés Pesten. Törvény előtti egyenlőséget polgári és vallási tekintetben. Nemzeti őrsereget. Közös teherviselést, képviseletet egyenlőség alapján. Az úrbéri viszonyok megszüntetését. Esküdszéket. Nemzeti bankot. A katonaság esküdjék meg az alkotmányra, magyar katonáinkat ne vigyék külföldre, a külföldieket vigyék el tőlünk. A politikai státuszfoglyok bocsátassanak szabadon. Unió, vagyis Erdélynek Magyarországgal való egyesítése. Délután 3-ra gyűlést hirdettek a múzeum
polgárok, ifjak, munkások, iparos legények között ott voltak már a vásárra érkezett népcsoportok is. Parasztok, gazdatisztek, vidéki nemesek. Ott állt a múzeum lépcsőjén Petőfi, Vasvári, Irigyi mellett Nyári is. A beszédeket, szónoklatokat rivalgó lelkesedés fogadta. A múzeum lépcsőjén Petőfi elszavalta a nemzeti dalt. A hatalmas tömeg kórusban mondta a vers refrénjét. Szabadok,
volt, hogy ne csatlakozott volna minden követeléshez. Petőfi a városa az ablakából tekintett le a tömegre, miközben a polgármester aláírta a 12 pontot, és felmutatta a sokaságnak. Üdvrivalgás közepette az a hír kapott szányra, hogy katonaság jön, de egyetlen egy ilyen arcot sem lehetett látni. Inkább tőfelől hangzott az a kiáltás. Fegyvert! Fegyvert! Budára! Budára! A helytartó tanácshoz! Hamarosan teljesült a Budára özöldő tömeg kívánsága. A Táncsis börtönének ajtaja megnyílt. A népdiadalmenetbe hozta a Táncsis Mihály, a szegény parasság érdekeinek képviselőjét. Este díszelőadásra hívták az érdeklődőket a Nemzeti Színházba, ahol Katona József Bán Bán című darabját adták elő. Petőfi Sándor a szabadsághoz részlet. Ó, szabadság, hadd nézzek szemedbe, oly sokáig vártunk rá lepedve. Annyi éjjel által, mint kísérted, bolygottákunk a világban érted. Kerestünk mi égen, földön téged, egyetlen egy igaz istenséget. Te vagy örök, a többi, mint bálvány, mely leroskod egy ideig álmán. Jókai Mór, barátságból, a Kőszívű ember fiai című regényéből. Ó, a bátor, az erős idegű emberek nem bírják megítélni. Mi óriás heroizmus kell ahhoz, mikor egy ideggyöngő ember elszállja magát, hogy oda menjen a veszély közé, mit az erősek kinevetnek. Föld sem vesznek, de melynek jelenlététől a betegkedél pokóbeli kínokat szenved. Nem a bátraké, a félénkeké a pálma, kik rettegnek, reszkednek a golyófütyüléstől, de azért mégis neki mennek, becsületért, szerelemért, hazáért, haszonért.